Az ékszerfosztogató szív titka. Első fejezet. Az ékszerfosztogató első suttogása. Párizs arisztokráciájának csillogó egén Lola ragyogott a legfényesebben. Élete maga volt a megtestesült álom, a fényűzés és a szépség szimfóniája, amelyet szikrázó bálok, selyemruhák suhogása és a párizsi tészakák misztikus ígérete tarkított. Mindezzel együtt, vagy talán mindezek felett, a legbecsesebb kincsei a felbecsülhetetlen értékű, ritka ékszerei voltak. Gyűjteménye apáról fiúra szállt, generációk történeteit suttogta, s minden egyes darabja egy-egy darabka volt az ő saját ragyogó identitásából. Szívéhez közel állt, nem csupán eszmei értékük miatt, hanem mert mindegyik darab egy-egy emlékhez, egy-egy titokhoz, egy elfeledett mosolyhoz kötötte őt. Azon az éjszakán, mikor a párizsi égboltot csak a hold sápadt fénye és a távoli, tompán csengő harangszó törte meg, egy árnyék lopakodott be az elegáns buvárt palotába. Nem betört, hanem szinte átszuhant a vastag kőfalakon és a finoman faragott tölgyajtókon, mint egy szellem. Nem volt erőszak, sem zaj, csak a csend suttogott. A betolakodó, kifinomult precizitással mozgott, szinte ismerte a ház minden rezdülését, minden zegét zugát. Úgy tűnt, nem a véletlen vezette, hanem egy mély, személyes tudás. Nem válogatott, nem kutatott kincsek után. Egyetlen, meghatározott ékszer volt a célja. A szirének nyakéke, egy apró, de különlegesen faragott akvamarin medál, melyről azt tartották, a tenger mélyén rejtőző vágyakról mesél. Fénytelenül pihent a bársonyágyon, várva, hogy valaki megtalálja a titkát. Az árnyék hangtalanul felemelte, eltűnt vele nyom nélkül, mintha sosem járt volna ott. Lola reggel fedezte fel az üres helyet az ékszeres szelencében. Először alig hitte a szemének. Sokkos állapotka került, ahogy a valóság súlya ránehezedett. Egy lopás, a búvárt palotában, ahol a biztonság a szó legszigorúbb értelmében szent volt. A félelem hideg keze markolta össze a gyomrát, de a félelem mellé egy furcsa, szinte megmagyarázhatatlan kíváncsiság is vegyült. Nem egy átlagos rablás volt ez, semmi sem volt a helyén, nem volt káosz, nem volt erőszak, csak egy eltűnt darab. Mintha az ismeretlen betolakodó nem elvett volna tőle valamit, hanem egy üzenetet hagyott volna maga után, egy suttósast a sötétből, amely a lelkének egy elfeledett, mélyen eltemetett részét érintette meg. A kérdés, ki lehetett, és miért épp azt az ékszert vitte el, nem hagyta nyugodni. A félelem helyét lassan átvette egy nyugtalanító, ám mégis vonzó rejtély. Második fejezet. Noah az árnyékok vadása. Párizs hajnala még csak ébredezett, rózsás fénnyel festve az égbolt fátyját, amikor Noah nyomozó, egy ember, akinek tekintetében az éjszakák súlya és a feltáratlan titkok mélabúja ült, megérkezett a buvárpalota elé. Magas, karcsú alakja, mindig kissé görnyed tartása és az arcán ülő melankólia elvonta a figyelmet éles, vizslató tekintetéről, mely egy egyetlen rezdülést sem hagyott figyelmen kívül. Nem volt zajos, sem sürgős, Noah sosem sietett, mert a valódi nyomok nem a kapkodásban, hanem a csendes, elmélyült megfigyelésben rejtőztek. Ahogy belépett a palota hűvös, arisztokratikus légkörébe, azonnal megérezte, hogy ez az ügy más. Nem volt feltört ajtó, sem ablak, nem volt rendetlenség, sem kapkodás nyoma.
csak a csend, ami szinte sikította hiánytól. A lopás helyszíne egy műalkotás precizitásával rendezett maradt, mintha nem egy tolvaj járt volna ott, hanem egy szellem, aki a levegőben oldódott fel. Noa éles szeme azonnal észrevette a bársonyágyon hagyott apró, alig látható mélyedést, ahol a szirének nyakéke pihent. A hiány maga volt a nyom, egyetlen tárgy, célzottan, kifinomult módon eltávolítva. A megszokott nyomozói logikája azonnal tiltakozott a puszta anyagi haszonszerzés gondolata ellen. Ez nem az a fajta rablás volt, ennek mélyebb, szinte költői indítéka kellett, hogy legyen. Lóla arkán még mindig ott ült a reggeli sok. Sápadtan, de méltóságteljesen ült a hatalmas szalomban, miközben Noa jegyzetelt, és a hangja, bár törékeny volt, valamilyen furcsa rezonanciát hordozott. Elmondta, hogyan fedezte fel az ékszer hiányát, a félelmét, a zavarodottságát. De ahogy beszélt, Noa egyre inkább érzékelte, hogy a szavai mögött valami más is rejtőzik. Egy nyugtalanító vonzódás az esemény iránt, ami szinte tapintható volt a levegőben. Mintha a rablás nem elvenne tőle valamit, hanem éppen fordítva. Hozzáadott volna egy új, izgalmas, bár félelmetes réteget az életéhez. Lóla zavarodottan taglalta a betolakodó kísértétes pontosságát, a nyomok teljes hiányát, és ahogy Noa a szemébe nézett, egy mély, szinte tudattalan felismerés villant át rajta. A nő, aki Párizs ragyogó csillaga volt, mintha elfeledett, mélyen eltemetett érzelmekkel szembesült volna. Szavai akadoztak, de szemei, bár még mindig félelmet tükröztek, egyfajta titucepus izgalomról is árulkodtak. Mintha egy elfeledett részét érintette volna a lelkemnek, suttogta végül Lóla, szinte önmagának. Mintha egy rég elfeledett dallam csendült volna fel a sötétből. Noa, a mága melankolikus, de intuitív módján érezte ennek a vallomásnak a súlyát. Ez nem a vagyon utáni vágy volt, ez valami személyesebb, valami mélyebb. Lóla zavarodott, ám mégis vonakodó vonzódása az esemény iránt, a rablás szokatlan precizitása, a hiányzó nyomok mind egy irányba mutattak. A tettes mozgatórugói messze túlmutattak a puszta anyagi haszonszerzésen. Mintha a lopott ékszer csupán egy szimbólum lett volna, egy üzenet, amely Lóla múltjának és lelkének legrejtettebb zugait célozta meg. Noa ekkor már tudta, hogy nem egy egyszerű bűnügybe csöppent, hanem egy komplex, érzelmi hálóba, amelynek szálai mélyebbre nyúltak, mint azt bárki elsőre gondolna. Ez a rablás nem egy tárgy eltulajdonításáról szólt. Egy történet kezdődött el. Egy történet, melynek árnyékai messzebbre nyúltak, mint a Bouvard palota falai, és Noa, az árnyékok vadásza, elindult, hogy felkutassa. 3. fejezet. Az elfeledett dallam. A második rablás. A párizsi éjszaka leple alatt, távol a Bouvard palota ébredő titkaitól és Noa nyomozó éles pillantásától, Maxim mozgott. Nem volt sietség, nem volt idegesség a lépteiben, csupán a céltudatosság eleganciája. Számára minden egyes akció egy gondosan koreografált tánc volt, amelynek minden mozdulatát hosszú hetek, hónapok alapos kutatása előzte meg. Nem az arany csillogása, sem a drága kövek felbecsülhetetlen értéke nem volt a mozgatórugója. A szívében egy mélyebb, szinte fájdalmas indíttatás égett. Az ékszerek rejtett jelentése, a múltjukba ágyazott történetek, amelyek valamilyen módon összefonódtak a saját elvezett örökségével. Egy eldugott, árnyas műhelyben, amely tele volt poros könyvekkel, térképekkel és régi családi feljegyzésekkel, Maxim órákat töltött a következő célpont elemzésével.
nem egy egyszerű tárgyat választotta ki, hanem egy emléket, egy szimbólumot. Ezúttal a tündérek táncabrosra esett a választása. Egy apró, filigrán ékszerre, amelyről azt suttogta a családi legenda, hogy egy régmúlt, beteljesületlen szerelem ajándéka volt. A Bouvard család egyik ősének titkos szerelméjé, aki soha nem válthatta valóra vágyait. Maxim tekintete elidőzött a bros halvány, megfakult rajzán, mintha nemes fémben és drága kőben öltött fájdalmat látott volna, és elszántsága még inkább megerősödött. Lola az első rablás óta nyugtalanul élt. Bár a külvilág felé a megszokott elegánciával és kifinomultsággal fordult, belül egyre jobban érezte magát megfigyelve. A palota hatalmas termeiben, a folyosók néma csendjében egyfajta kísértetés jelenlétet vélt felfedezni. Nem félelmetes, inkább furcsán ismerős volt ez az érzés, mintha valaki, akit rég elfelejtett, visszatért volna, és most csak ráfigyelne. Egy hangtalan suttogás a szélben, egy árnyék, amely túl gyorsan suhan el ahhoz, hogy elkapja, egy elfeledett dallam vissza-visszatérő visszhangja, amely a lelkének mélyéről érkezett. Az éjszaka, amikor Maxim a második lépését tette, éppen egy Párizsra boruló holdfényes, csillagtalan est volt. A betolakodó mozdulatai ezúttal is hangtalanok voltak. Szinte érezni lehetett a levegő finom rezdülését, ahogy elhaladt a folyosókon. Lola a hálószobájában feküdt, de az álom nem jött a szemére. Egy különös, de megmagyarázhatatlan késztetés sarkalta, hogy felkeljen és az ablakhoz lépjen. Kint a párizsi háztetők ezüstösen csillogtak a holdfényben, de a tekintetét nem a város szépsége kötötte le. Valami bent a falak között tartotta fogva. Egy érzés, ami az első rabláskor még csak puszta kíváncsiság volt, most valami mélyebb, személyesebbé vált. Amikor másnap reggel észrevette a tündérek táncabros hiányát az ékszeres szekrényéből, a sok helyét most egyfajta furcsa, szinte romantikus megérzés vette át. Nem volt dühös, nem volt kétségbeesett. Inkább egyfajta elkeseredett, mégis izgató felismerés kerítette hatalmába. Ez nem egy közönséges tolvaj volt. Ez valaki volt, aki a lelkéhez beszélt, valaki, aki a múltjába kotorászott, és egyre mélyebbre ásott egy olyan történetben, amelyről Lola maga sem tudta, hogy létezik. Mintha a rabló nem csak ékszereket vitt volna el tőle, hanem kulcsokat is adott volna a kezébe, hogy kinyissa vele saját elfeledett emlékeinek kapuit. A félelem lassan, de biztosan átadta a helyét egy mélyebb, összetettebb érzésnek, a kíváncsiságnak, a vonzódásnak egy olyan rejtéhez, amely egyre inkább az ő történetévé vált. Valami ébredezett benne, egy rég elfeledett dallam, amely most lassan, de biztosan felcsendült a szívében. 4. fejezet. A nyomozó keresése. Egy rejtett mintázat. A Bouvard palotában történt második rablás híre széles körben terjedt a párizsi társasági életben. De Noa nyomozó már régen túllépett a felszíni pletykákon. A suttogó égkő eltűnése és most a tündérek táncabros hiványa nem egyszerű bűncselekményt jelentett a számára. Ahogy a hivatalában ült, az asztalán szétszórva a helyszínelési fotók és a lopott ékszerek leírásai, Noa érezte, hogy egy láthatatlan fonal szövődik a tárgyak és Lola, a Bouvard ház utolsó örököse között. A hagyományos rabló a legértékesebb darabokat vitte volna el. De a tündérek táncabros, bár kétségkívül értékes volt, sokkal inkább a családi legendárium része volt, mint sem pénzügyi csúcsdarab. Ugyanez vonatkozott az égkőre is, amelynek története rég elfeledett titkokat suttogott. Noa éles elméjében egyre tisztábban kirajzolódott egy összetett mintázat. Nem a nyers érték vezérelte a tettest, hanem valami sokkal mélyebb,
valami, ami az ékszerek típusában és történelmében rejtőzött. Mintha a rabló nem is a tárgyakat, hanem a bennük szunnyadó emlékeket, a búvár család elfeledett sorsdarabjait kereste volna. A nyomozó a következő napokat szinte éjjel-nappal a levéltárakban, régi könyvtárakban és magángyűjteményekben töltötte. Nem rendőrségi jelentésekre vadászott, hanem régi családi krónikákra, szerelmes levelekre, leszármazási fákat rejtő, megsárgult dokumentumokra. A buvár család múltja tele volt fényűző bálokkal, politikai intrikákkal, és persze titkos szerelmekkel, elveszett örökségekkel. Noa apránként mozaik darabkákat illesztett össze, és minden egyes felfedezés megerősítette a megérzését. A rabló indítékai személyesek voltak. Egy régi, poros kéziratban rábukkant egy történetre, amely a tündérek táncabros eredetére utalt. Egy beteljesületlen szerelemről szólt, amely egy buvárt hölgy és egy alacsonyabb sorból származó művész között szövődött. Az égkőhöz pedig egy másik, szívszorító legenda kapcsolódott, egy elveszett fiúról, akit megfosztottak az örökségétől. A mintázat több volt, mint puszta véletlen. Olyan ékszereket vittek el, amelyek a buvárt család történetének tragikus, elfeledett vagy épp igazságtalan fejezeteihez kötődtek. Noa a melankolikus, de mégis szenvedélyes szívével lassan, de biztosan belelát a történet szövésbe. Már nem egy bűnügyet látott, hanem egy drámát, amelynek főszereplői a történelem árnyai közül léptek elő. Lola furcsa reakciója, a félelem helyett feltörő kíváncsiság és a rejtély iránti vonzódás is egyre inkább értelmet nyert számára. Nem is annyira a rabló célpontja volt Lola, mint inkább a kulcs a múlt titkaihoz, egy kapocs a feledésbe merült történetekhez. Minden egyes ékszer egy-egy elfeledett dallam volt, amelyet a rabló most újra játszott, hogy Lola meghallja. Noa egyre biztosabb volt abban, hogy a tettes nem csupán pénzre vágyik, hanem valamilyen költői igazságtételre, esetleg egy régmúlt fájdalom orvoslására. Ez az ember nem egyszerűen ékszereket gyűjtött, hanem a múlt szilántjait, amelyek valaha összetörtek. Noa, a nyomozó, nem egy hideg nyomot követett, hanem egy szívdobogást, amely a történelem sötét zugaiból lüktetett fel, és egyre közelebb került a búvár család elfeledett, személyes indítékokkal átszőtt múltjához. A rejtett mintázat nem a rablás módszerében, hanem a szív rezdülésében rejlett. 5. fejezet. A harmadik csend. Egy régi kép. A párizsi éjszaka harmadjára is magába szívta a Bouvard palota csendjét, mintha a falak maguk is visszafolytották volna lélegzetüket, várva a megismétlődő, mégis mindig egyedi eseményre. Lola már nem aludt mélyen. Érezte, tudta, hogy valami közeleg. Nem félelem volt ez, hanem egyfajta nyugtalanító, ám mégis ismerős feszültség, mint amikor egy rég elfeledett, gyönyörű, de szomorú dallam első akkordjai csendülnek fel a semmiből. A harmadik rablás nem robajjal érkezett, hanem egy suttogó, szinte hangtalan érintéssel. Maxim izmelt hibátlanul mozgott az árnyakok között. Ezúttal egy apró, különleges medál volt a célpontja, a hajnalcsillag gyöngyszeme, amely állítólag egy eltitkolt házasságból született gyermek első ajándéka volt a Bouvard családban. Nem a drága kövek értéke, hanem a mögötte rejlő történet hívta. Precíz ujjai úgy bontották ki a vitrinzár szerkezetét, mint egy érzékeny muzsikus a hangszerét. A medál hűvös fénye megcsillant tenyerében, mielőtt eltűnt volna kabátja mélyén. Ám mielőtt távozott volna,
Egy pillanatra megtorpant. Elővett zsebéből egy aprócska, préselt ibolyát, egy olyan mély, bársonyos kéket, amilyen csak a hajnali harmatos mezőkön terem, és gondosan, szinte szeretettel helyezte Lola éjjeli szekrényének szélére, a porcelánbombonos doboz mellé. Egy utolsó néma üzenet. Egy jel, amelyet csak egy különleges szív érthet meg. Lola másnap reggel szokatlan nyugalommal ébredt. Valami megváltozott benne. Amikor meglátta a hűlt helyét a hajnal csillaggyöngyének, már nem a sokk, hanem a megérzés volt az első reakciója. Nem tört ki belőle pánik, hanem szemei lassan pásztázták a szobát, mintha egy láthatatlan fonalat követnének. Vonzódott az éjjeli szekrényhez. Ott volt. Egy apró, törékeny, kékszínű ibolia, szirmain még a tegnap éjszaka hideg csendjét hordozva. Kezével óvatosan felemelte a virágot. Szirmaival a szívéhez szorította, mintha attól félne, hogy az is eltűnik. Elillan, mint a többi ékszer. Ahogy az ujjaival végig simította a szirmok bársonyosságán, valami mélyről feltört benne. Nem volt konkrét kép, inkább egy érzés, egy illat, egy hangfoszlány, egy kék virág, egy elfeledett játék, egy fanyar gyerekkori ígéret. Lola szemei elhomályosodtak. Egy elmosódott kép villant fel gyermekkora mélyéből. Nem a búvárt palotában játszódott, hanem valahol messzebb, egy öreg, elhagyatott kertben, ahol vadon nőtt az ibolya. Egy kisfiú alakja derengett fel, aki kék virágokat nyújtott felé, és a szél suttogását hozta hozzájuk. Emlékezett az apró ujjaira, a szelíd tekintetére, és egy kimondatlan, de mégis érezhető kapcsolatra, amely a virágok illatába volt beleszőve. De ki volt ez a kisfiú? Miért tűnt el az emlékezetéből? És hogyan kapcsolódott hozzá most ez az ibolya? Ez a harmadik, néma rablás. A levegő megvastagodott körülötte. A virág illata, a lopott ékszer hiánya, és ez az ébredő, zavaros gyermekkori emlék összekeveredett egy édes-keserű koktéllá a lelkében. A félelem végleg átadta a helyét a meztelen kíváncsiságnak, a vágyakozásnak egy olyan múlt után, amelyet maga sem ismert. A hajnalcsillag gyöngyének eltűnése most már nem csak egy rablás volt, hanem egy kapu is, amelyet a láthatatlan tettes nyitott meg a lelkének mélyén. Egy régi kép, egy feledésbe merült dallam, amely most újra rezonált benne, és egyre közelebb húzta őt ahhoz a titokhoz, amelyről Noa nyomozó is sejtette, hogy messze túlmutat a bűnügy egyszerű tényén. Lola kezében az ibolya, a csendes üzenet, amely egy ismeretlen kezenyomán hagyatott rá, a legmélyebb, legszemélyesebb nyomot hagyta a szívében. 6. fejezet. Lola elgondolkodása, a múlt visszhangjai. Lola kezében az ibolya, a csendes üzenet, amely egy ismeretlen kezenyomán hagyatott rá, a legmélyebb, legszemélyesebb nyomot adta a szívében. Napok teltek el, mióta a hajnalcsillag gyöngye eltűnt, de a rablás keltette visszhang nem csillapodott benne. Épp ellenkezőleg csak erősödött, betöltve minden gondolatát, minden ébren töltött pillanatát. A félelem, amely kezdetben bénítóan hatott rá, lassan elpárolgott, átadva helyét egy sokkal mélyebb, nyugtalanítóbb érzésnek. A nosztalgikus vágyakozásnak, egy olyan múlt után, amelyet maga sem ismert teljesen. Az apró kék virág, amelyet gondosan egy régi napló lapjai közé préselt, tapintható kapocsként szolgált a gyermekkor emlékfoszlánya és a jelen furcsa eseményei között. Lola a naplólapjai fölé hajolva órákat töltött azzal, hogy régi képeket nézegetett, elfeledett leveleket olvasott,
és a Bouvard család krónikáit lapozta át. Nem egyszerűen a rablás tényét akarta megfejteni, hanem a mögötte rejlő okot, a tettes személyes motivációját, amely most már elválaszthatatlanul összefonódott a saját identitásával. Az eltűnt ékszerek nem csupán felbecsülhetetlen értékű tárgyak voltak. Mindegyik egy történetet hordozott, egy-egy legendát a Bouvard ház évszázados múltjából. Az első darab, amely az arisztokrata bálok fényét szívta magába, a család felemelkedésének. A második, egy titokzatos zafír, egy eltitkolt szerelemnek volt a jelképe. A hajnal csillag gyöngye pedig, amely egy eltitkolt házasság gyermekének első ajándéka volt, most különösen erős visszhangot vert Lola lelkében. Miért éppen ezek? Miért pont az ő gyűjteményéből? És miért ez a mély, személyes érintés, az ibolya, amely egy gyermekkori látomás emlékét ébresztette fel benne? A Bouvard palota falai, amelyek korábban biztonságot nyújtottak, most mintha titkokat suttogtak volna. Lola egyre inkább érezte, hogy nem csupán az ékszerek a célpontok, hanem ő maga. Nem fizikai értelemben, hanem egy sokkal intimebb, szimbolikus szinten. Mintha a tettes az ő lelkéhez szólt volna, aprólékosan, gondosan kiválasztott üzenetekkel, amelyek csak neki szóltak, és csak ő érthetett meg. Ez a gondolat egyfajta furcsa, nyugtalanító romantikával itatta át a rablások egész sorozatát. Nem félelmetes betolakodó volt ez az ember, hanem egy ismeretlen hívó, aki a múlt rejtelmeinek feltárására invitálta. Éjszakánként, amikor Párizs fényeit elnyelte a sötétség, Lola hosszan üldögélt az ablakban, nézve a távoli tetőket. Elmúltak a rettegéssel teli álmatlan éjszakák. Most már egyfajta szomorú, édes várakozás élt benne. Várta a következő lépést, a következő üzenetet, a következő darabot a feloldatlan rejtvényből. A kisfiú képe egyre élénkebben égett emlékezetében, arca azonban még mindig homályos volt. Mégis a jelenléte, az érzés, ami hozzáfűzte, tapinthatóbbá vált. Az ibolya illata, a lopott ékszerek története és a gyermekkori emlékszálai egyre szorosabbra fűzték. Lola elkezdte hinni, hogy a tettes nem csupán az őseinek titkaival van tisztában, hanem valamilyen mélyebb, személyes kötelék fűzi hozzá. A kérdés már nem az volt, hogy ki a rabló, hanem az, hogy miért éppen őt választotta ki, és miért éppen ezekkel az ékszerekkel próbálja feltárni a múltat. Miért kellett ehhez rablónak lennie, és miért kellett ennyi csendes üzenetet elrejtenie a lopásokban? Ahogy Lola egyre mélyebbre merült emlékei labirintusában, érezte, hogy a Bouvard család történelme összefonódik egy másik, elfeledett történettel, egy olyan sorssal, amely valaha keresztezte az övéket, és most, évek múltán újra utat talált hozzá az ékszerek csendes suttogásán keresztül. A félelem helyét végleg átvette egyfajta mély, romantikus beszeléfordulás, egy keserédes vágyakozás az ismeretlen után, aki a múlt tükrén keresztül visszatükrözte az ő saját elfeledett valóját. 7. fejezet. Noa gyanúja, a szív motivációja. Noa nyomozó napok óta egyfajta nyugtalanító csendben élt. A Bouvard ügy, amely kezdetben egy elegáns, ám rutinszerű ékszerlopásnak tűnt, egyre mélyebb és zavaróbb rétegeket tárt fel előtte. Lola vallomásai, a lopások precizitása, a kiválasztott ékszerek szimbolikája
Mindez arra utalt, hogy a tettes mozgatórugói messze túlmutattak a puszta anyagi haszonszerzésen. Noa nem hitte el, hogy egy közönséges bűnöző ekkora érzelmi precizitással, szinte művészi szándékkal dolgozna. A legutóbbi rablás után hátrahagyott ibolya pedig, Lola szívszorító leírása szerint egyértelmű üzenet volt. A nyomozó a Quai des Orfèvres poros szűk irodájában görnyedt a régi levéltári iratok, a megfakult családfák és a vastag, bőrbe kötött könyvek fölé. Az asztalát halmokban állták a Bouvard család történetét, gazdagságát és botrányait részletező dokumentumok. Napokon át elveszett a múlt labirintusában, kávéval és türelmetlen elméjével táplálva magát. Tudta, hogy a válasz valahol itt rejlik, eltemetve az idő homályában. Aztán egy borús párizsi délutánon, amikor a szürke fény alig szűrődött be az ablakon, Noa egy rég elfeledett periratba gotlott. A Bouvard család 19. századi archívumának egyik félreeső sarkában lapult. A pergamen sárgult, a tinta elmosódott. Egy 1870-es évekből származó, elhúzódó családi viszály részleteit tárta fel, amely egy nagyértékű ékszerkollekció öröklése körül robbant ki. De nem csupán az örökség volt a tét, a sorok között egy tragikus szerelem, egy kitaszított családtag és egy eltitkolt gyermek sorsa rajzolódott ki. Az egyik említett ékszer, egy titokzatos zafírmedál, azonnal beindította Noa emlékezetét. Ez volt a második darab, amelyet Maxim elrabolt Lola gyűjteményéből. Ahogy Noa tovább olvasott, a puzzle darabjai lassan a helyükre kerültek. A perben szereplő másik család neve egy szerencsétlen sorsú fiatalember, akit elűztek a Bouvard birtokról, és egy utolsó ajándék, amelyről a hajnalcsillag gyöngye néven tettek említést. A hajnalcsillag gyöngye Lola gyűjteményének harmadik eltűnt darabja, amelynek helyén az ibolya maradt. A nyomozó hátradőlt székében, és hosszú percekig bámulta a homályos mennyezetet. A hideg, logikus tények hirtelen érzésekkel, tragédiával és fájdalommal teltek meg. A perirat nem csupán egy jogi vita történetét mesélte el, hanem egy szétszakított családét, egy elárult szerelemét, egy elfeledett, de soha el nem múló sebét. A rabló, akit eddig csak árnyékként ismert, most valóságos, érezhető motívumokkal rendelkező emberré vált Noa semében. Meggyőződése volt, hogy a tettes nem a pénzért, nem az ékszerek anyagi értékéért cselekszik. Valami sokkal mélyebb, szívszorítóbb indíték vezérelte. Valószínűleg egy költői igazságtétel, egy elégtétel, amely generációkon át húzódott, és most utat talált a jelenbe. Egy olyan bosszú, amely nem a rombolásra, hanem a felejtés fátylának letépésére, az igazság felszínre hozására irányult. Az ékszerek nem csupán tárgyak voltak, hanem egy múltbeli sérelem, egy elvesztett örökség, egy elfeledett szerelem élő emlékei. Noa, aki maga is hajlamos volt a melankóliára és az emberi sorsok iránti érzékenységre, mélyen belelát a történet érzelmi mélységeibe. Megértette Lola zavarodottságát, a félelem és a vonzalom furcsa keverékét, amelyet a rablások keltettek benne. Érezte, hogy Lola ösztönösen kapcsolódik a tetteshez, egy olyan szálon keresztül, amely messze túlmutat a bűnügy egyszerű tényein. A tettes nem betörő volt, hanem egy hívó, egy visszhang a múltból, aki a Bouvard család legintímebb titkaihoz akarta visszavezetni Lolát. A nyomozó egy új megértés súrjával a vállán állt fel. Már nem csupán egy bűntényt kellett felderítenie, hanem egy szívet kellett megértenie. Egy történetet kellett kibogoznia, amely évtizedek pora alatt szunnyadt.
A feladat most sokkal személyesebbé, sokkal emberibbé vált. A tettes már nem csak egy bűnöző volt, hanem egy kulcs, amely egy elfeledett múlt és egy lehetséges, tragikus sors közötti kapcsolatot rejtett. Noa tudta, hogy a következő lépésben nem csupán a rablót kell megtalálnia, hanem az igazságot is, amely az ő szívét motiválja. 8. fejezet. A nevezetes hívás. Az 5. jel. Noa nyomozó tekintete, mely eddig a múlt porladó irataiba fúródott, most élesebben, de mégis melankolikusan merett a jövőbe. Az elmúlt hetek eseményei, ám rutinszerű ékszerlopásnak tűnt, egyre mélyebb és zavaróbb rétegeket tárt fel előtte. Lóla vallomásai, a lopások precizitása, a kiválasztott ékszerek szimbolikája, mindez arra utalt, hogy a tettes mozgatórugói messze túlmutattak a puszta anyagi haszonszerzésen. Noa nem hitte el, hogy egy közönséges bűnöző ekkora érzelmi precizitással, szinte művészi szándékkal dolgozna. A legutóbbi rablás után hátrahagyott ibolya pedig, Lóla szívszorító leírása szerint egyértelmű üzenet volt. A nyomozó a Quai des Orfèvres poros, szűk irodájában görnyedt a régi levéltári iratok, a megfakult családfák és a vastag, bőrbe kötött könyvek fölé. Az asztalát halmokban állták a Bouvard család történetét, gazdagságát és botrányait részletező dokumentumok. Napokon át elveszett a múlt labirintusában, kávéval és türelmetlen elméjével táplálva magát. Tudta, hogy a válasz valahol itt rejlik, eltemetve az idő homályában. Aztán egy borús párizsi délutánon, amikor a szürke fény alig szűrődött be az ablakon, Noa egy rég elfeledett periratba botlott. A Bouvard család 19. századi archívumának egyik félreeső sarkában lapult, a pergamen sárgult, a tinta elmosódott. Egy 1870-es évekből származó, elhúzódó családi viszály részleteit tárta fel, amely egy nagyértékű ékszerkollekció öröklése körül robbant ki. De nem csupán az örökség volt a tét, a sorok között egy tragikus szerelem, egy kitaszított családtag és egy eltitkolt gyermek sorsa rajzolódott ki. Az egyik említett ékszer, egy titokzatos zafírmedál, azonnal beindította Noa emlékezetét. Ez volt a második darab, amelyet Maxim elrabolt Lóla gyűjteményéből. Ahogy Noa tovább olvasott, a puzzle darabjai lassan a helyükre kerültek. A perben szereplő másik család neve egy szerencsétlen sorsú fiatalember, akit előztek a Bouvard birtokról, és egy utolsó ajándék, amelyről a hajnalcsillag gyöngye néve tettek említést. A hajnalcsillag gyöngye Lóla gyűjteményének harmadik eltűnt darabja, amelynek helyén az ibolya maradt. A nyomozó hátradőlt székében, és hosszú percekig bámulta a homályos mennyezetet. A hideg, logikus tények hirtelen érzésekkel, tragédiával és fájdalommal teltek meg. A perirat nem csupán egy jogi vita történetét mesélte el, hanem egy szétszakított családét, egy elárult szerelemét, egy elfeledett, de soha el nem múló sebét. A rabló, akit eddig csak árnyékként ismert, most valóságos, érezhető motívumokkal rendelkező emberré vált Noa szemében. Meggyőződése volt, hogy a tettes nem a pénzért, nem az ékszerek anyagi értékéért cselekszik. Valami sokkal mélyebb, szívszorítóbb indíték vezérelte, valószínűleg egy költői igazságtétel, egy elégtétel, amely generációkon áthúzódott, és most utat talált a jelenbe. Egy olyan bosszú, amely nem a rombolásra, hanem a felejtés fájtlának letépésére, az igazság felszínre hozására irányult. Az ékszerek nem csupán tárgyak voltak, hanem egy múltbeli sérelem,
egy elvesztett örökség, egy elfeledett szerelem élő emlékei. Noah, aki maga is hajlamos volt a melankóliára és az emberi sorsok iránti érzékenységre, mélyen belelátta a történet érzelmi mélységeibe. Megértette Lóla zavarodottságát, a félelem és a vonzalom furcsa keverékét, amelyet a rablások keltettek benne. Érezte, hogy Lóla ösztönösen kapcsolódik a tetteshez, egy olyan szálon keresztül, amely messze túlmutat a bűnügy egyszerű tényein. A tettes nem betörő volt, hanem egy hívó, egy visszhang a múltból, aki a búvár család legintimmebb titkaihoz akarta visszavezetni Lólát. A nyomozó egy új megértés súlyával a vállán állt fel. Már nem csupán egy bűnpént kellett felderítenie, hanem egy szívet kellett megértenie, egy történetet kellett kibogoznia, amely évtizedek pora alatt szunnyadt. A feladat most sokkal személyesebbé, sokkal emberibbé vált. A tettes már nem csak egy bűnöző volt, hanem egy kulcs, amely egy elfeledett múlt és egy lehetséges, tragikus sors közötti kapcsolatot rejtett. Noah tudta, hogy a következő lépésben nem csupán a rablót kell megtalálnia, hanem az igazságot is, amely az ő szívét motiválja. Ahogy a 4. rablás híre is eljutott hozzá, Noah megerősítést nyert. Ez a legutolsó eset is a már ismert precizitással, a jellegzetes csenddel és a kifinomult ízléssel történt. Ezúttal egy családi címerrel díszített diadém tűnt el, mely a buvár család ősi jogaira és dicsőségére emlékeztetett. Lola már szinte várta a következő lépést, lelkében a félelem és a végzetszerű vonzás furcsa táncot járt. Nem érezte többé magát puszta áldozatnak, hanem egy rejtélyes dráma kulcsfigurájának, akit egy láthatatlan rendező vezetett. A tettes már nem ellenség volt, hanem egy tükör, amely a saját elfeledett múltját mutatta meg neki. Noah tudta, hogy a sorozat utolsó, döntő mozzanata következik. Ez a rabló, akit most már Maximként képzelt el magában, a régi iratokban említett kitaszított fiatalember leszármazottjaként, nem fog megállni addig, amíg be nem fejezi a küldetését. Ez egy utolsó, kétségbeesett, de annál elszántabb lépésre utalt. Maxim nem elmenekülni akart az ékszerekkel, hanem az igazságot akarta kiáltani a buvár család fülébe. És ehhez szüksége volt a nyilvánosságra, egy színpadra. Noah napokat töltötte a lehetséges forgatókönyvek elemzésével. Milyen ékszer lenne a legmegfelelőbb, hogy a búvár család fájdalmas történelmét végleg feltárja? Mi lehet az a végső gyöngyszem, amely lezárna a generációkon átívelő tragédiát? Észrevette, hogy Lóla egyik utolsó, rendkívül értékes ékszere egy apró, de különlegesen faragott gyémántmedál, melyet még nagyanyja viselt, egy olyan szimbólum lehet, amely még nem volt a rablások célkeresztjében. Egy medál, amely a periratokban egy elveszett ígéretet és egy elszakított szerelmet jelképezett. A terv kiforrt a fejében. Egy csapdát állít Párizs szívében. A fényűző és elegáns Opéra Garnier-ben megrendezésre kerülő tavaszi jótékonysági bálon. Ismert volt, hogy Lóla, mint a párizsi arisztokrácia egyik legkiemelkedőbb alakja, ott lesz. Ráadásul pont azon a különleges, szimbolikus ékszerrel, amelyet Noah a legutolsó célpontnak gondolt. A medál, mely a buvár család örökösödési perének középpontjában állt, Lóla nyakán függve hívogató üzenet lett volna a rabló számára. Noah megkezdte a titkos előkészületeket. Hálóba csalja a tettesét, de nem egyszerű elfogásról álmodott. A nyomozó lelke érezte, hogy a bál éjszakája nem csupán egy bűnügy lezárása lesz, hanem egy sorsszerű találkozásé, amely mind Lola, mind Maxim, mind pedig Noah saját életét örökre megváltoztatja. A levegőben feszültség vibrált,
A város alig várta a tavasz első komoly társasági eseményét. Noa pedig a múlt és a jelen, a szerelem és a bosszú drámai összecsapását. A nevezetes hívás elhangzott. Az 5. jelre mindenki várt. 9. fejezet. A sors találkozása Párizs szívében. Párizs szíve lüktetett azon az éstén, de nem a megszokott, gondtalan ritmusban. Az Opera Garnier aranyozott termeiben a tavaszi jótékonysági bál fénye átszűrődött az üvegtetőkön, ragyogást vetve a koratavaszi, hűvös éjszakára. Kristálycsillárok ontottak fényüket a táncoló párokra, a selyemruhákon és az ékszereken megtörve a fényt. Kellemes zene ringatta a társaságot, elegáns beszédfoszlányok úsztak a levegőben. Ám e pompás kulisszák mögött, Noa nyomozó éles szemei mögött egy másik fajta dráma feszült a levegőben. A csapda készen állt. Lola, mint a búvárház ragyogó erőköse, a bál központjában állt. Ma este különösen feltűnő volt, nem csak szépsége, hanem egyfajta nyugtalan belső fény miatt is. Nyakában ott függött a különleges, apró, de hibátlanul faragott gyémántmedál, melyről Noa úgy vélte, ez lesz az utolsó láncszem a rejtélyes lopások sorozatában. A medál egy elveszett ígéret és egy elszakított szerelem néma tanúja, szinte vonzotta a tekinteteket. Lola érezte a figyelmet, de nem csupán az elismerő pillantásokat. Egy hideg, mégis ismerős borzongás futott át rajta, az a furcsa, végzetszerű vonzás, amely az elmúlt hetekben már a társa lett. Szemei akaratlanul is a tömegben kutattak, egy olyan árnyékot keresve, amely talán sosem jön el, de mégis érezte a jelenlétét. Noa elegáns öltönybe bújva egy sarokban állt, tekintetével folyamatosan pásztázta a termet. Ismerte a teptes módszerét, a csendet, a precizitást, a láthatatlanságot. Tudta, hogy Maxim nem a nagyszabású akciók embere. Valószínűleg a tömegben olvad el, és a megfelelő pillanatban szinte észrevétlenül csap le. Noa az arcok mögé látott, a báj mögötti titkokat kereste. Ez nem csupán egy bűnügy lezárása volt számára, hanem egy múltbéli igazságtalanság elvarrása. Egy tragédia utolsó felvonása. A nyomozó szíve érezte, hogy a következő percekben nem csupán egy rablót fog elfogni, hanem egy sorsot is beteljesít. Egy fél felé járt az idő, amikor a táncparkett megtelt egy lassú, keringő dallamára. Lola is a tömegbe veszett, egy udvarlóval a karján, de gondolatai messze jártak. Hirtelen egy finom érintést érzett a nyakán, egy szinte súlytalan, mégis határozott mozdulatot. A szívverése felgyorsult. Tudta, hogy ez az a pillanat. Ahogy a medál enyhén megrándult, és egy mozdulatlan, határozott kéz nyúlt érte, Lola ösztönösen felemelte a tekintetét. Maxim állt előtte. Nem az árnyék volt, akit elképzelt, hanem egy arc, melyet a fájdalom és az elszántság vésett. Szemében ott volt a búvár család minden sérelme, minden elvesztett örökség súlya. Kezében ott volt a gyémántmedál, de csak egy pillanatra. Noa, aki mindvégig figyelte Lolát, azonnal felismerte a veszélyt. Egyetlen, villámgyors mozdulattal előrelépett, karját kinyújtotta és megragadta Maxim karját. A tömeg lélegzete is elakadt. A zene hirtelen elnémult. Maxim nem védekezett, mintha várta volna ezt a pillanatot, mintha a csapda része lett volna a küldetésének. Ahogy Noa a bilincseket csettintette a csuklóján, Maxim tekintete azonnal Lolára talált. A fényűző bálterem, a megdöbbent vendégek, a némán álló zenekar mind elmosódtak körülöttük.
Csak ők hárman maradtak, a sors szálai által összekötve. Lóla szíve hevesen dobogott, nem a félelemtől, hanem a felismeréstől. A szemeik találkoztak, és abban a pillanatban minden kimondatlan érzelem, minden közös tragédia, minden elfeledett múlt a felszínre tört. Egy mély, fájdalmas felismerés. Maxim tekintetében ott volt a bosszú, az igazságtétel, de valami más is. Egy végtelen szomorúság, egy régóta dédelgetett vágy, egyfajta tisztelet is. Lóla szemében pedig ott volt a döbbenet, a sértettség, de a megértés furcsa, szívszorító érzése is. Mintha a lelke régen ismerte volna ezt a férfit, mintha évszázadok poros története kötötte volna őket össze. Noa, a nyomozó, aki maga is hajlamos volt a melankóliára, mindent látott. Érezte a közöttük vibráló feszültséget, az ismeretlen, mégis tagadhatatlan köteléket. Ez a találkozás nem egy egyszerű elfogás volt. Ez egy végzetes, fájdalmas újraegyesítés volt, amely messze túlmutatott a rablás egyszerű tényén. A nevezetes hívás elhangzott, az 5. jel célba ért. A titok lelepleződött, de a történet még nem ért véget. 10. fejezet. Az igazság kiviláglik. A szív rejtett kincse. A kora tavaszi, hűvös éjszakára vetett csillogás, a kristálycsillárok fénye, a táncoló párok, a selyemruhák és az ékszerek megtörte csillogás, a kellemes zene ringatása és az elegáns beszédfoszlányok mind elnémultak abban a pillanatban, ahogy Noa nyomozó bilincsbe vette Maxim csuklóját. A pompás kulisszák mögött a Bóvárt ház ragyogó örököse, Lóla és a titokzatos rabló között egy másik fajta dráma feszült a levegőben. Ez nem csupán egy bűnügy lezárása volt, hanem egy múltbéli igazságtalanság elvarrása, egy tragédia utolsó felvonása. Maxim nem védekezett. Arcán nem látszott sem a dacs, sem a félelem, inkább egyfajta megkönnyebbülés, mintha egy régóta cipelt teher hirtelen leesett volna a válláról. Ahogy Noa a bilincseket csettintett a csuklóján, Maxim tekintete azonnal Lólára talált. A fényűző bálterem, a megdöbbent vendégek, a némán álló zenekar mind elmosódtak körülöttük. Csak ők hárman maradtak, a sors szálai által összekötve. Lóla szíve hevesen dobogott, nem a félelemtől, hanem a felismeréstől. A szemeik találkoztak, és abban a pillanatban minden kimondatlan érzelem, minden közös tragédia, minden elfeledett múlt a felszínre tört. Egy mély, fájdalmas felismerés. Maxim tekintetében ott volt a bosszú, az igazságtétel, de valami más is. Egy végtelen szomorúság, egy régóta dédelgetett vágy, egyfajta tisztelet is. Lóla szemében pedig ott volt a döbbenet, a sértettség, de a megértés furcsa, szívszorító érzése is. Mintha a lelke régen ismerte volna ezt a férfit, mintha évszázadok poros története kötötte volna őket össze. Noa, a nyomozó, aki maga is hajlamos volt a melankóliára, mindent látott. Érezte a közöttük vibráló feszültséget, az ismeretlen, mégis tagadhatatlan köteléket. Ez a találkozás nem egy egyszerű elfogás volt. Ez egy végzetes, fájdalmas újraegyesítés volt, amely messze túlmutatott a rablás egyszerű tényén. A nevezetes hívás elhangzott, az 5. jel célba ért. A titok lelepleződött, de a történet még nem ért véget. A báltermet hamarosan kiürítették,
A rendőrség emberei csendesen dolgoztak, és Maximot egy diszkrét szobába vezették, ahol Noah és Lola, akit a nyomozó külön engedélyével engedtek be, várakozott. A gyémánt medál, az utolsó láncszem, most Noah kezében pihent, néma tanúként. Maxim tekintete egyenesen Lolára szegeződött, mintha a nyomozó jelenléte csupán mellékes lenne. A nevem Maxim Dubois, kezdte. Hangja mély, de rezzenéstelen volt. A Dubois család, amely 150 éve virágzó borászattal rendelkezett a Loire völgyben. A családja Lola, a Bouvárdok, a 19. század végén szisztematikusan tönkretettek minket. Hamis vádakkal, aljas üzleti praktikákkal és végül egy államilag szankcionált földfoglalással, melyet a maga dédapjának éles esze, vagy inkább könyörtelen kegyetlensége irányított. Lola lélegzete elakadt. A Bouvard név, melyet mindig a becsület és az előkelőség szinonimáként ismert, most mocskos árnyékba borult. Ez nem lehet igaz, suttogta, alig hallhatóan. De az, folytatta Maxim, pillantása nem rezdült. Minden egyes elrabolt ékszer a mi elveszett kincsünket szimbolizálta. Az a smaragd nyaklánc, melyet először vettem el, a családi birtokunk zöld szívét jelképezte, a termőföldet, melyet elraboltak. A gyöngysort, a könnyeket, melyeket a felmenőink hullattak. A zafírfülbe való, a tiszta éjszakai eget, melyet már sosem láthattak szabadon a földeinken. És ez a gyémánt medál, Maxim tekintete az asztalon fekvő ékszerre siklott. Ez a végső jelkép. Ez egy gyűrű volt, amelyet az én őkonyámnak szántak, de sosem viselhette, mert a búvárdok intrikái elválasztották a kedvesétől, és tönkretették az életét. Egy ígéret, egy szerelem, amelyet maga tartott a nyakán, anélkül, hogy tudta volna, milyen súlyos őrségget hordoz. Lola érezte, ahogy a föld kicsúszik a lába alól. Nem csupán tárgyakat rabolt el Maxim, hanem a családja történetének egy elfojtott, fájdalmas fejezetét tárta fel. A rablások, amelyek eleinte félelemmel töltötték el, majd furcsa vonzással, most hirtelen értelmet nyertek. Nem ő volt a célpont, hanem a Bouvard név. A rabló pedig nem egy bűnöző, hanem egy örökös, aki az igazság nyomába eredt. Egy kísértet a múltból, aki a jelent szörgette. És én, mondta Maxim, én az utolsó vagyok a vonalon, aki még emlékszik. Az utolsó, aki megpróbálta visszaállítani, ha csak szimbolikusan is, azt, amit elvettek tőlünk. Nem a pénz érdekelt. Az igazság volt a célom, hogy maga is érezze, mit jelent az elvesztés súlya. Noah nyomozó mindvégig csendben hallgatott, de most közbevágott. A dokumentumok, amiket találtam, megerősítik a történetét, Monsieur Dubois. Bár a törvény, és a tetteiért felelnie kell, az indítékai tisztábbak, mint sok más bűnesetnél. Lola tekintete megint Maximhoz vándorolt. A férfi nem volt bűnöző, nem volt gonosz, csak elkeseredett. Elveszített egy örökséget, amelyet soha nem is ismert igazán. A köztük lévő távolság, amely a kezdetekben fenyegetés és rettegés volt, most egy mély, tragikus szimmetriává vált. Mindketten egy múlt rabjai voltak, amelyet nem ők hoztak létre, mégis rájuk maradt. A szívszorító romantika, amelyről Noah sejtelmesen beszélt, most kegyetlenül kiviláglott. Egy közös örökség volt, átszőve fájdalommal, igazságtalansággal és a vágyak soha el nem múló emlékeivel. Maxim bilincsbe verve állt, de tekintetében ott volt a méltóság. Lola pedig megtörve, de egyben felébredve ült. Az ékszerek története a Bouvard ház falai között, az évszázadok porában rejtőzött, és csak ez az ékszerfosztogató szív tudta feltárni. Az igazságszolgáltatás meg fog történni, a törvény beteljesül.
De Lola és Maxim között egy olyan kötelék született, melyet sem bíróság, sem idő nem oldhat fel. Egy keserédes megértés maradt meg közöttük, örökké összekötve az ékszerek és a közös történetük által. A búvártház kincsei visszakerültek, de a legértékesebb lelet, a szív rejtett kincse, az igazság volt, mely mindörökre megváltoztatta Lola világát. Ha szeretnéd, hogy folytassuk, akkor iratkozz fel, és nyomj egy lájkot. Köszönöm a figyelmeteket!